Jó napot kívánok az aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. Geovízió válogatott tanulmányok címmel nemrég jelent meg Csizmadia Norbert egy megkapóan szép kétkötetes könyve, amely már a bevezetőben rámutat arra, hogy az események megértéséhez a földrajzhoz kell fordulnunk, ami érdekes módon egybecseng az ukrajnai háborút nálunk magyarázó katonai szakértőknek egy visszatérő figyelmeztetésével, ami úgy szól, hogy a térkép soha nem hazudik. Itt van a stúdióban Csizmadia Norbert, geográfus, a Neumann János Egyetemért Alapítvány kuratóriumi elnöke. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok, köszönöm szépen a meghívást. Miért tér vissza a földrajz az események megértésébe, amikor ahhoz szoktunk, hogy a világ az egy nagy falu, virtuálisan, vagy akár fizikailag is, bárhova elmehetünk, úgy, hogy fogalmunk nincs, hogy milyen térkép van alattunk. Azt gondolom, hogy a földrajz mindig is velünk volt, kezdetektől fogva, a történelemnek a korai szakaszain keresztül, és ahhoz, hogy megértsük a világ összefüggéseit, azonban valóban a földrajzhoz kell fordulni. Ugyanis számomra a földrajz az nem csak arról szól, hogy memorizálunk helyeket a térképen, hanem a földrajz segítségével megérthetjük a világ összefüggéseit. És ebben a Geovízió könyvben egyébként én három kulcsot alkalmazok. Egyrészt az összekapcsoltság, másrészt a komplexitás, és erre a földrajz a legjobb dolog. Ugye mennyire sok-sok réteg rakódik egymásra a természeti, társadalom, gazdasági, közlekedési, infrastrukturális hálózatoktól kezdve, és a harmadik pedig azt gondolom, hogy a fenntartatóság, amely korszakunk egyik legfontosabb kihívásává vált. Tehát maga a földrajz az mindig is velünk volt, és az, hogy az A pontból eljutunk a B-be. A földrajz, amely segít megérteni azt, hogy egyáltalán hol vagyunk a világban, mi a mozgásterünk, hogyan viszonyulnak egyes területek egymáshoz, és az a geopolitikai kihívás, hogyha megnézzük azt, hogy akár a természeti tényezők, a társadalmi, a gazdasági tényezők hogyan kapcsolódnak egymáshoz, akkor egy rendkívül izgalmas és komplex képet kapunk. A földrajzi felfedezések kora véget ért. Nincs már nagyjából ismeretlen területe a Földnek, de akkor ezek szerint attól függően, hogy milyen tematikus térképet használunk, még mindig lehet belőle új ismeretet nyerni. Nagyon jó kérdés, köszönöm szépen. Én azt mondom, hogy az új földrajzi felfedezések kora az az internet megszületésével újra elindult. Tehát egy 504 éves ciklusban, amit korábban ugye a földrajzi területek felfedezése, az atlanti korszak megszületése hozott, az mára egy technológiai világrendben új tematikus térképek, pont ahogy ön is említette, újfajta összefüggések, újfajta ábrázolás módokkal, új dizájnokkal, új térképekre van szükség ahhoz, hogy megértsük ezt a komplex és összefüggő világot. Mit kell nézni egy térképen ahhoz, hogy ezt a térképet olvasni is tudjuk? Tehát ne csak azt nézzük rá, hogy de szép, hanem hogy tudjuk, hogy mit jelent. Attól függ, hogy hogy használjuk. Tehát a térképeknek az is számomra az érdekesség, hogy nagyon-nagyon sok mindenről tudnak információt adni. Mondok egy konkrét példát. Ugye ott van az északi tenger elolvadásával kapcsolatban egy új tengeri útvonal jött létre. Tehát mondjuk az övezet és út kezdeményezés, amely arról szól, hogy 40 nap alatt Shanghaiból az Indiai óceánon keresztül egészen a Szuezi csatornán elérkezik Európába az adott termék. Ez a szárazföld tekintetében 22 napra lerövidül, tehát sokkal gyorsabb és sokkal rövidebb, ugye szárazföldön Ázsia legkeletebbi részéről eljutni az árunak Európa legnyugatibb pontra, és azáltal, hogy az északi jegestenger elolvadt, járhatóvá válnak a hajók, tehát hajózhatóvá válik a terület, ez 13 nappal lerövidíti a közlekedés hosszúságát, amely azt jelenti, hogy főleg amikor a technológiai fejlesztésekről beszélünk, egy új csíptől kezdve, nagyon gyors, tehát nagyon sokat számít az idő, hogy egy áru minél gyorsabban jusson A pontból egy B pontba. Ez az egyik terület. A másik terület, ugye, ha megnézzük, akár mondjuk Eurázsiának az északi területét, vagy a déli területét. Azt látjuk, hogy amíg az eurázsiai hegységrendszertől északra összefüggő területek vannak, amely alkalmas a csővezeték, vasúthálózat, logisztikai fejlesztés, energiahálózatoknak az útvonalára, addig az eurázsiai hegységrendszertől délre lévő területek, amelyek tele vannak például szigetekkel, félszigetekkel, Appennini félsziget, spanyol félsziget, görög szigetektől kezdve az arab félsziget, a hindusztáni félsziget, vagy Dél-Kelet-Ázsia szigetei, ott nem alkalmasak erre, viszont alkalmasak légi közlekedés, vízi közlekedés, tehát egy teljesen más fejlődési tendencia alakul ki az eurázsiai hegységtől északra, és teljesen más a délre. Tehát délre főleg a gyors
technológia, a tudás, az legjobb egyetemeket találjuk, a legjobb innovációs központokat mindezeken a déli területeken találjuk meg. De ezzel azt is állítja, hogy ha az ember látja a térkép változását, például a jegek elolvadását, a hajózhatóságot, akkor erre más üzleti tervet tud írni, mint ha 20 napos az út, mint ha 40 napos az út? Természetesen. Erről szól a világgazdaság, erről szól a geopolitika, erről szólnak azok az összefüggő, akár gazdasági, világkereskedelmi tényezők is, amelyek jelentősen átformálják az egész világunkat. Tehát amikor például arról beszélünk, hogy egy eurázsiai szuperkontinens, egy eurázsiai összekapcsoltság, egy eurázsiai korszak van megszületőben, annak az első kiinduló pontja többek között az volt, kettő oka volt. Az egyik, hogy a korábbi olajcégeknek az uralmát átvették a technológiai cégek, tehát gondoljuk a Google, az Amazon, a Facebook és más technológiai cégekre. Másrésztről elindult az az infrastruktúrális fejlesztés. Egyébként az egész emberiség legnagyobb beruházási programja az övezetés út kezdeményezés, amelynek pont az a célja, hogy a tengerek mellett a szárazföldre hozza vissza, és itt talán ez egy fontos dolog, hogy hozza vissza a fejlődés tengelyét és az összekapcsoltságot, mert például nem 500 évvel ezelőtt, hanem mondjuk a középkorban, az ókorban ez a meglévő selyemút ugyanúgy birodalmakat, a római birodalmat kötötte össze Kínával, vagy akár a középkorban gondoljunk csak Marco Polo utazásain keresztül, tehát ugyanúgy virágzott ez a selyemút, a történelem sokszor megismétli önmagát, mintázataival jön vissza, és például akár a selyemút kezdeményezéssel is egy eurázsiai felemelkedés Európa és Ázsia gazdaságának az összekapcsoltságára épít. Mekkora szeletet érdemes nézni a Föld teljes térképén, hogy az ember összefüggésekre bukkanjon? Nyilván nem egy országot kell benne nézni. Mit érdemes? Sok mindent. Én azt gondolom, hogy egyrészt érdemes egy nagy képet rajzolni, az egészet látni kell egybe. Ugye, ami nagyon érdekes számomra a földrajzban, hogy a földrajz is egy rendkívül összefüggő rendszer. Egyszerre lélegzik, egyszerre mozog, az egyik pontján beavatkozunk, ugyanúgy egy másik sérülékenység ott a túlponton kialakul. Tehát egyrészt érdemes a folyamatokat egyben nézni, érdemes apró részleteiben vizsgálni, tehát mint ahogy kizummolunk, és utána visszazummolunk a térképre. Nagyon érdekes egyébként a Geofúzió könyvemben, amely 2021-ben jelent meg, és szintén a világ geopolitikai térbeli összefüggéseit vizsgálom. A geofúzió kifejezés egyébként a légihálózatokban, a repülőgépeken az az élmény térképet jelenti, hogy amikor utazunk a repülőgépen az A pontból a B pontban, és ott látjuk, hogy hol járunk pontosan. De amit ön említett és kérdezett, hogy ezek a térképeket továbbfejlesztették, és ma már vannak olyan légitársaságok, amit úgy tudunk nézni a térképeket, hogy fogjuk a kezünket, rázumolunk, megfordítjuk a térképet, csavargatjuk, látjuk, és nagyon-nagyon izgalmas összefüggéseket lehet például mondjuk ezzel a játékkal is felfedezni. De akkor is egy mozgó rendszer a geográfia, hogyha a földrészek azok azért olyan nagyon nem mozdulnak el egymástól. Azok nagyjából ott vannak, ahol vannak. Vannak nagy beavatkozások, amikor olvad a tenger, akkor szinte évtizedeken belül borzasztó változások vannak, de a helyük a földrészeknek marad. Igen, attól függ, hogy honnan nézzük. Ha emberöltőket számolunk, tehát emberöltő tekintetében valóban mozdulatlan ez a rendszer. És egyetértek azzal, hogy a földrajz egy dinamikus. Ha geológiailag vizsgáljuk a földünk változásait, akkor akár a kontinens vándorlásokkal, ugye Wegenernek az 1924-es lemeztektonikai elméletével azt látjuk, hogy a kontinensek mozognak. Mi nem érezzük, de amikor földrengésekről beszélünk, amikor áradásokról beszélünk, amikor vulkánkitörésekről beszélünk, az az ékes bizonyítéka annak, hogy a földünk mozog. A lemezek, ahogy találkoznak, ahogy alábuknak egymás alá, ott egyszerűen kipattannak a földrengések. Törökországban láttuk, 6 métert mozdult el a föld, ami emberi észsel is fölfogható óriási távolság. Tehát abban házak tudnak eltűnni. Romániában, Horvátországban, tehát pont itt az Eurázsiai hegységrendszer mellett, ezeken az ilyen szeizmográf területeken, vagy akár Japánban. Japánban napi 2000 földrengés van. Ebből, amit érzünk, akár a kettes földrengés,
összefüggés az, az nagyjából egy-kettő. Tehát nagyon-nagyon sok, tehát vannak olyan területei a világnak is, főleg ez a csendes óceán térsége, ahol, ahol rengeteg vulkánkitörés, rengeteg földrengés van, ami ezt is bizonyítja, hogy a Földünk mindig mozgásban van. Ugyanúgy, ahogy a természet, a gazdaság, a kereskedelem, minden. Számomra a Földre az ezt jelenti, hogy minden összefügg egymással, és minden összefügg mindennel. Azt könnyű belátni, hogy egy adott ember életét a Földrajz, ha mondjuk földrengés van, katasztrofálisan tudja befolyásolni. De a társadalmak életét, a földrajz hogy tudja befolyásolni? Ahol sok a földrengés, onnan el fognak menni az emberek? Nem tudnak, mondjuk Japánból nem tudnak. Egy példát szeretnék idehozni. Danny Koo, aki a London School of Economics-nek volt a közgazdász professzora, ma pedig Ázsia vezető egyetemének, a National University Singapore Lee Kuan Yew Public School egyetemének a vezetője. Ő csinált egy nagyon-nagyon izgalmas kísérletet, amely arról szól, hogy merre mozdul el Földünk gravitációs erőközpontja. Tehát hol van ma a világgazdaság központja? És ő arra az eredményre jutott, hogy amíg 1980-ban ez a gravitációs erőközpont, ez az Atlanti-óceán közepén volt, tehát nagyjából az Azori-szigetek nagyságában vagy magasságában, addig mára ez 9000 kilométert keletre haladva nagyjából Kína és India határán található. De azt mondtam, hogy ez nagyon izgalmas, és persze a McKinsey-től kezdve tanácsadó cégek is kutatják ezt, hogy milyen, hogyan alakul a Földünk gravitációs előközpontja. Aztán rájöttem arra a kísérletre, hogy mi lenne, hogyha a térképet azt nem két dimenzióba néznénk magunk elé, hanem az északi pontot tesszük a térkép közepére, és akkor gyönyörű szépen kirajzolódik a történelem menetén az első civilizációk, ugye Kínában a két folyó között, a sárga és a kék folyó között, majd az Indus-völgyi civilizáció, később ugye jön keletre Mezopotámia, utána folytatódik a Nílusnál az egyiptomi civilizáció, szépen fölmegy görög, római birodalom, a középkor, Európa, a nagy földrajzi felfedezésekkel, a Földünk gravitációs erőközpontja átvonul ugye az atlanti parti területekre, később a brit birodalom, amerikai Egyesült Államoknak először a keleti partvidéke a 20. század közepén, majd a 20. század végén a nyugati partvidék, a Szilícium-völgy megszületése San Franciscóval, jönnek a kis tigrisek, és szépen visszaért, tehát azt látjuk, hogy egy 5000 évben ez az egész, mint egy ilyen zen kör, így körben él. Természetesen a földrajz nagyon-nagyon meghatározza az embereknek a mozgásterét. Hol tudunk élni? A medencéknek a védett térsége mennyire fontos? Amikor ugye mondjuk a tengerszint emelkedéssel, a globális felmelegedéssel a tengerparti területek válnak lakhatatlanná úgy, hogy a Föld lakosságának több mint 80%-a a tengerpart melletti 200 kilométeres zónában a síksági részen él. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon szoros összefüggés van e között. Nem akarom tovább bonyolítani, de nem tehetek más, mert a könyvében ír róla. Nem csak földrajzról, hanem például időjárásról is van szó. Ezt térképen lehet úgy ábrázolni, hogy abból következtetéseket lehessen levonni. Nem mindegy, hogy egy folyó völgyben mikor jön az áradás. Nem mindegy, hogy az 5 évente jön, vagy évente jön, és tervezni lehet vele. Nagyon-nagyon fontos kérdés. Amikor ezt a Geovízió könyvet írtam, számomra a legnagyobb felfedezés az volt, hogy a földrajzot összekötjük a történelemmel. Ez a geopolitika, ezt csinálta John Harford Mackinder 1905-ben, amikor megírta a Földrajz a történelem kulcsa című könyvét. És az egész amerikai geopolitika arról áll, abból áll, hogy nem szabad, hogy kialakuljon egy egységes Eurázsia, hanem ugye meg kell blokkolni. És az én felfedezésem az pont onnan volt egy könyvből, a klímakultúrtörténete és más könyvek elolvasása után, hogy az időjárás a legjobban változtatja meg a történelmet, amelynek ugye földrajzi okai vannak, és földrajzi kimenetei vannak. Tehát az egyik legfontosabb összefüggés számomra a könyvből ez, hogy az időjárás, a történelem és a földrajz kapcsolata. A mongolok például azért mentek, álltak meg a Kárpát-medence nyugati részéről, mert az ott kialakuló városhálózatok ugye magas dombokra települtek. Lovakkal nem tudtak fölmenni. Nem fértek el. Nem, igen. Plusz a másik, ugye, hogy a melegedés miatt a területek elkezdtek olvasni.
adni, tehát vissza kellett húzódniuk kelet irányba, de számos ilyen példát látunk egyébként a történelem folyamán, és nagyon izgalmas egyébként, Valery Hansen írt egy nagyon jó könyvet, amely azt mondta, hogy a globalizáció az nem a nagy földrajzi felfedezésekkel indult el, hanem már korábban 500 évvel ezelőtt, tehát 1000 környékén, a 11. században, tehát a mi korszakunk, amelyben most élünk, a klimatikus adottságoktól kezdve, leginkább az ezres évekhez hasonlít, tehát a 11. századhoz hasonlít, és akkor ő nagyon szépen levezeti itt a nagy földrajzi felfedezések korát, tehát ugye ott például a polinézek kirajzása a csendes óceánon, vagy a vikingek eljutnak az észak-amerikai területekre. Tehát ugyanúgy voltak új felfedezők, de ami nagyon izgalmas, hogy ugyanazok a hőmérsékleti klíma adottságok voltak, mint a ma. Még tovább bonyolítom, mert hogy a könyvében közöl egy egyenletet, ami az emberi hatást, annak az együtthatóját írja le, és ez jelentősen drámaian megnövekedett az utóbbi időszakban. Ezzel mit tudunk kezdeni? Nem tudjuk, hogy mit fogunk holnap csinálni. Az is meglepő, amit tegnap csináltunk. Hogy lehet az emberi beavatkozással a világ működésében számolni? Igen, a könyvben használt ez az emberi antropocén világ egyenlete néven szerepel, és nagyon érdekes, hogy maga ez az egész antropocén korszak, ugye Földünk 4,6 milliárd éves, és hogyha ezt felosztanánk 24 órára, akkor azt mondjuk, hogy most a 23 óra 59 perc 58. másodpercében járunk. És valóban egyébként 1950-es évek közepétől, de különösen a 60-as évek elejétől 24 olyan dolog történt a világunkban, természeti és társadalmi-gazdasági indikátor, ahol elképesztően gyorsan megnőttek az értékek. A gyermekszám születésétől kezdve a biztonság, az ellátás, az egészségügyi ellátásnak a bővülése miatt, tehát ez azt eredményezte, hogy akár a Földünk lakosság száma ugye radikálisan elkezdett hirtelen megnőni. Tehát innentől kezdve egy új geológiai korszakról beszélhetünk, és ezt hívjuk antropocén korszaknak. A világ történelemben, vagy inkább azt mondom, hogy a Föld történetében az első olyan állapot, amikor az ember lesz a legmeghatározóbb cselekvőerő. Tehát itt jön igazából a fenntarthatóság kérdése, hogy az előrejelzésekkel, és itt ugye visszacsatolva az előző kérdés, hogy az időjárás, folyóvölgyek, tehát rendkívül fontosak az előrejelzések, rendkívül fontosak a számítások, a tervezések, hogy lássuk, hogy merre megy az emberiség, meg tudjuk-e állítani ezeket a folyamatokat. Az a kérdés, hogy másfél fokos felmelegedés, 2 Celsius fokos globális klíma felmelegedés, vagy mondjuk akár egy 4 Celsius fokos klíma felmelegedés eredményezi azt az emberi tevékenységet. Gondolok itt most például a Szemétszigetre. Tehát az a nagy Szemétsziget, amely csendes óceánon megy, több Franciaország területű Szemétsziget halad, ugye Kalifornia partjai felé, és ezek a műanyagok nem lebonthatóak. Hogyha 4 Celsius fokkal emelkedne a globális hőmérséklet, akkor azt mondanánk, hogy elolvadnának a jégtakarók. Ez azt jelenti, hogy számos európai város, vagy Dél-Kelet-Ázsiában a legnagyobb népességű városok mind a víz alá kerülnének. De akarat dolga a fenntarthatóságért tenni? Nyilván épeszű politikus tisztában van a tényekkel, mert a tanácsadói elmondták neki, hogy ez a helyzet. De azzal is tisztában van, hogy a saját népességét nem foszthatja meg a gazdagodástól, ha megvan rá a pénze és a technológiai fejlettsége. Nem mondhatja neki azt mondjuk Kína, hogy te ne gazdagodjál tovább, mert túl nagy lesz a világ kibocsátása. Ők ugyanúgy, mint minden ember, fogyasztani akarnak, gazdagodni akarnak. Akkor mi múlik a fenntarthatóság? A legfontosabb kihívásunk a fenntarthatóság kérdése. Ha megnézzük például a könyvemben, mutatok egy ábrát, a széndioxid kibocsátás lábnyoma, hogy országonként mekkora. És azt látjuk, hogy ebben Egyesült Államok és Kína vezet például. De ha megnézzük az egy főre jutó széndioxid kibocsátás lábnyomát, akkor azt látjuk, hogy Kína, tehát bármennyire furcsa, tehát látjuk egyébként akár a nyugati fogyasztói társadalom, vagy a keleti fogyasztói társadalom, az egyik legalacsonyabb lábnyommal rendelkezik. Itt jön a felelőssége a nemzeteknek, a kormányoknak, a rendeknek, tehát annak több országból álló együttműködésnek, hogy felhívják a figyelmet a globális, nem csak a klímaváltozásra, a fenntarthatóság kérdésére. Kína ugye meghirdette, hogy 2030-ig a széndioxid kibocsátását radikálisan csökkentette. Dániában, vagy Norvégiában például a megújuló energiák aránya már nagyjából 80-90%, de
tudunk sok-sok más ilyen országot mondani. Azt gondolom, hogy a COVID felerősítette rendkívül a fenntartatóságról alkotott képet. Tehát gondoljunk bele 2019 előtt a fenntartatóság kérdésében, és az a három hónapos alaplezárásról beszélek inkább, tehát mondjuk ami március és május között történt a világban a COVID első hullámában, annak hatására, ugye, hogy nem jártak a légiközlekedés, nem volt közlekedés, az lehetővé tette, hogy mondjuk Ázsiában vagy Nepálban, Katmanduba a Himalája 8000 méteres csúcsai újra láthatóvá váltak, a városoknak a levegő tisztasága sokkal tisztább lett, tehát elindult egy folyamat. Én azt gondolom, hogy ez az a pillanat, amelyre a COVID ránk irányította a figyelmet arra, hogy szükséges tenni ahhoz, hogy hosszú távon a bolygónk fenntartható legyen. A könyvemben írom is egyébként, hogy, és ahogy David Attenborough is mondta, legfontosabb visszavadítani a világot. Tehát nem feltétlenül ezekben az európai vagy dél-kelet-ázsiai országokban vannak a legnagyobb problémák, hanem azokon a területeken, ahol a földünk biológiai diverzitásának a gazdagsága van, tehát az őserdők kivágása, akár Amazóniában, akár mondjuk a Borneo szigetén, Indonéziában, ez globális katasztrófákat indíthat el. De, bocsánat, hogy tudjuk rávenni, nyilván Kínát sehogy, mert akkora, hogy zárja le azokat a területeit, amelyek még érintetlenek, hogy ne pusztítsuk el, vagy Brazíliát, hogy ne engedjen több fakitermelést, amikor abból nekik pénzük van. 36 ilyen terület van egyébként a Földünkön, és ezt a térképeken be is mutatom a Geovízió könyvekben. Erről szólnak az ENSZ-nek a fenntartatósági kihívásai, a különböző SDG-k, ez a 17 SDG, és számos más. Én azt gondolom, hogy szerencsére azért a világ felébredt, és egyre fontosabb, hogy akár szigorításokkal, akár odafigyeléssel tudjon. Legjobb példa Dél-Koreában vagy Szingapúrban ezek a fenntartatósági kihívások rendkívül szabályozottak, és rendkívül odafigyelnek arra, hogy tiszta technológiákat használjanak, pont azért, mert hogy hosszú távra kell, a következő generációkra is terveznünk el. Képes-e bárki arra, hogy a jelenleg élő generációk kevesebb szennyezést bocsássanak ki? Aki megteheti, az elutazik egy évben kétszer repülővel a világ másik pontjára, és ott tölt egy kis időt. Hogy lehet nekik elmagyarázni, hogy ez nem helyes? Hát, azt fogják mondani, hogy persze, azért mondod, hogy nem helyes, mert te nem teheted meg, és ebben igaza van, tényleg nem tehetem meg. Hát például mondjuk a legalapvetőbb dolog a repülőgépeknek a drasztikus drágulása. Tehát annyi kerüljön annyiban, mint amennyiben az valójában kerül? Sok-sok, tehát nagyon sok összefüggése van ezeknek a dolgokban. Ha utazással kapcsolatban az, tehát számos olyan dolog van mondjuk a turizmusban egy példát, tehát ez a stay at home, tehát ez a maradj otthon, fedezd fel, ismerd meg először a saját környékedet. Nagyon-nagyon sok, tehát akár több száz példát tudnék említeni ebben a témában, amely elindult, és azt gondolom, hogy felhívja. Tehát az elsősorban a gondolkodásmódot kell megváltoztatni. Azt a gondolkodásmódot kell beültetni az emberek fejében, hogy nagyon-nagyon fontos egyrészt a mikrokörnyezetünknek a megóvása, és ezután tudunk ugye mindig tovább menni. Amikor az ember a Föld térképére néz, akkor nem tudja nem észrevenni, hogy azon a vízből van a legtöbb. De ez sós víz. Mit fogunk csinálni a maradék 1-2%-nyi vízünkkel? Erre ad-e valamilyen útmutatást a geográfia? Igen. Ugye Földünknek a 70%-a sós víz, tehát ami a tengereknek, az óceánoknak van. Az édesvízkészlet az rendkívül fontos. Ugye azt látjuk, hogy van két pólusa a Földnek, ugye az északi sark és a déli sark, amely szintén édes víz, tehát a megfagyott jég, amely természetesen a tengerrel keveredve már nem. Sor se válik. De ott van például a harmadik nagy jégtakaró, a harmadik pólus, ez a Himalájának a teteje. Tehát a legnagyobb folyók, a Gangesztől kezdve a Mekongig, tehát szintén erre, ezen a területből indulnak el, és azt gondolom, hogy szerencsére azért nagyon sok édesvíz tartalékunk van még, de természetesen ennek nem mindegy az eloszlása. Ott van a legjobb példa Dubajnak az esete, ott van például a legjobb példa Szingapúr esete. Dubajban sótalanító üzemeket hoznak létre, hogy a tengerből édesvizet tudjanak kinyerni, vagy ott van például Szingapúr, amely megalkotta az első
újra hasznosított vizét, tehát 0%-os ásványtartalommal. Tehát itt számunkra mi a Kárpát-medence közepén az egyik leggazdagabbak vagyunk. És nem csak természetesen felszíni vizekben, hanem felszín alatti vizekben is. Az iparban nézik egyébként ezt az úgynevezett vízexportot, és ezt írom is a könyvemben, mondjuk, hogyha egy csésze kávét iszunk, ahhoz 200 liter víz szükséges. Egész megdöbbentő számok jönnek ki mondjuk a textiliparnál. A textiliparnál, vagy akár mondjuk a hamburgernél, tehát egy húspogács az 14 ezer liter vizet foglal magában. A tehén etetésétől kezdve, az öntözésig, a gépek, mint az a munkás, a szállítás, tehát amíg a hamburger húsba beleharapunk, onnantól kezdve az 14 ezer liter víz. Tehát itt jön az a kérdés, hogy az egyes országoknak az ipari termeléstől kezdve a vízexport az pozitív vagy negatív. Európában két ország van, amely pozitív értékkel bír, Izland és Magyarország. Biztos, hogy mi gazdagok vagyunk vizekben, amikor a folyóink talán egytől egyik kintről jönnek. Nem itt terednek. Vizekben nagyon gazdagok vagyunk. Én azt látom, hogy a COVID utáni, post-COVID világ egyik legfontosabb kihívása a tározóknak a kérdése. Energiatározók, hidrogéntározók, a víztározóknak a kérdése, adattározóknak a kérdése. Tehát elindult a fenntarthatóságnak egy olyan része, amikor ezeket az értékeinket fel kell halmozni. A Kárpát-medence az egyik leggazdagabb vízben is. Mondom még egyszer, tehát ami nagyon fontos, nem csak felszíni vizekben, hanem felszín alatti vizekben, tehát a termál készletben, ugye nem véletlenül hívják Magyarországot termál nagyhatalomnak, ebben gazdagok vagyunk, fontos, hogy hosszú távon ezeket a vizeket meg tudjuk fogni. Az energia... Öntözés és más témával. Az energiatárolást azt értem, mert a gázt le lehet sajtolni a természetes területbe, áramot el lehet valamilyen módon tárolni, erőművel, gravitációval, de adatot, azt hol lehet tárolni? Amikor az eszközeink nem itt gyártódnak, a programokat nem mi írjuk, és hát nagy valószínűséggel az adatok nem a mi felhőinkben vannak, hanem valaki máséban. Igen, ez a digitális kihívásnak egy fontos jellemzője. Ugye beszéltünk energiaválságról, különösen azért Európából, de van egy még nagyobb kihívás, ugye pont itt a digitális technológiákkal kapcsolatban, tájvani chipgyártástól kezdve, tehát a déli területek, mi történik, hogyha mondjuk lekapcsolják az internetet? Tehát ez egy fontos kérdés. Tényleg mi történik, ha lekapcsolják az internetet? Számos ország rendelkezik saját internet. Oroszok, Dél-Koreától kezdve, ázsiai országok saját internethálózat. Nézzük meg például, hogy Kínának az informatikai rendszerét. Ők nem használnak Facebookot, nem használnak Googlet, nem használnak Amazon, tehát ezek a digitális platformok le is vannak tiltva. Tehát ha például Kínában utazunk, csak úgy tudjuk megnézni mondjuk a Gmail levelezésünket, ha VPN rendszert használunk, tehát Kínában a német, amerikai vagy bármilyen rendszeren keresztül jutunk be, és akkor így tudjuk megnézni. Mert 1,4 milliárd embernek van saját rendszere. Használnak Baidu-t, használnak Tencent-et, fizetnek WeChat-tel, amely mindent, ami nekik kell, az teljesen ezáltal tud működni, és működőképes. Nagyon fontos, én azt gondolom, hogy az adat a 21. század egyik legfontosabb új nyersanyaga. A különböző, ugye majd újonnan megszületendő kvantumszámítógépek, vagy most látjuk például a mesterséges intelligenciának a robbanását, a digitális pénzeknek az elterjedését a világban. Tehát az adataink védelme az nagyon-nagyon fontos, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly kihívás jelent. De akkor ugye Kína hatalmas, Oroszország szintén hatalmas. Lehet, hogy nekik megéri saját rendszereket csinálni, de nekünk, egy ekkora országnak, hát ott nyilván van nem. Ott van Dél-Korea, aki a legjobb példa, tehát területileg egy 90-100 ezer négyzetkilométernyi országról beszélünk, igaz, hogy ötször többen élnek, tehát nagyjából egy ilyen 50 millió lakos országuk, ők is képítették egyébként a maguk digitális technológiai védelmét. Ezt ország méretekben meg lehet csinálni? Vagy mondjuk nekünk egy Európai Uniós méretben kell gondolkozni? Vagy egy eurázsiai méretben kell gondolkozni? Vagy csatlakoznunk kell valakihez? Én azt gondolom, hogy minden, hogyha van egy kiépített saját rendszer, és ez csatlakozik másokról, tehát a nemzet biztonsága az a legeslegfontosabb dolog. Tehát ha leáll az egész, a miénk ne omoljon össze? Én azt gondolom, hogy igen. És ezt fizikailag meg lehet csinálni? Fizikailag is, de nem csak az adattal, tehát ugyanúgy a vízzel, ugyanúgy az energiával, ugyanúgy a gázzal, tehát erről szól az egész. Kiolvasható a térképekből az, hogy milyen rend felé halad a világ?
Milyen világrend felé halad a világ? Most éppen a szomszédunkban egy háború zajlik, és még ezt is a világrend változásával hozzák összefüggésbe. Mit mond a térkép? Igen. A térkép azt mondja, hogy egy születendő eurázsiai korszak kezd kialakulni. Ugye említettem az előbb John Halford Mackindert és az amerikai gondolkodásmódot. Nagyon nagy különbség van egyébként egy nyugati geopolitikai gondolkodásmód és egy keleti geopolitikai gondolkodásmód között. Tehát amíg azt látjuk, hogy 2013-ban elindult ez az egész gazdasági, kereskedelmi, pénzügyi, kulturális, digitális, egészségügyi és más együttműködés Európa és Ázsia között, 2020-ban egyébként Európa és Kína kereskedelme lett a legnagyobb, tehát nagyobb, mint akár mondjuk Európa és Amerikai Egyesült Államok, vagy Európa és Amerika, vagy akár Kína és Amerika kereskedelme, tehát egyre fontosabb lett. És a másik dolog pedig az, hogy az amerikaiak mindig attól féltek, hogy ne alakuljon ki a történelem folyamán egy orosz-kínai, vagy akár mondjuk egy szaudi iráni együttműködés. Az most kialakult. És pont ezáltal a nyugati szankciókkal azt lehet látni, hogy egyre jobban érezhető ez az egész eurázsiai korszaknak a születése. Amely Magyarország szempontjából azért fontos, ugye attól függ, hogy honnan nézzük a térképet, ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés. Írország volt az első példa erről, ugye Írország, amikor 1973-ban belépett az Európai Unióba, akkor a legszegényebb tagállam volt, és ugye mindig azt mondták, hogy krumplivész van, az írek azok az Európa koldus államai, ők ott vannak a nyugati periférián, ahol tenger van, és ott a világ vége. És az írek megfordították ezt a gondolkodást, mert abban az időben még az Amerikából érkező repülőgépek nem tudtak közvetlen leszállni Európába, hanem le kellett szállniuk Írországba tankolni. És a tigrisek, ugye a nyugat-magyarjai, a leleményes írek rájöttek arra, hogy amíg az emberek várakoztak, addig megkeresték őket, hogy megvannak a nagyszüleitek földjei. Gyertek, ruházatok be, hozzátok ide az informatikai beruházásokat, és ekkor kezdődött a 90-es évek végén, a 2000-es évek elején a Kelta Tigris-tól. És a írek mondták azt nekünk, hogy Magyarország ugyanebben a helyzetben van. Magyarország nem Európa keleti felén található, hanem különösen egy új, formálódó eurázsiai világrendben az egyik legfontosabb kaputérség. Nem ütköző zóna többé, hanem kaputérség, az első keletről lévő Európa uniós tagállam, ahol be lehet jönni, ahol a kereskedelem, logisztikától kezdve nagyon-nagyon sok lehetőséget látnak. Azt látom egyébként Ázsiának a keleti részén, amely a világ egyik legprosperálóbb gazdasága. Nagyon fontos például, hogy egy ország mennyivel járul hozzá a globális GDP-hez. Ez a COVID előtt egyébként Kína 33%-kal, dél-kelet-ázsiai térség pedig 30%-kal, ha kettőt összeadjuk, 63%-kal járultak hozzá a globális GDP növekedéshez. Ha kelet felől nézzük, Ázsia keleti részéről nézzük ezt a térképet, ők nagyon-nagyon fontosnak tartják Magyarországot. A kapcsolat, a kultúránk, a gyökereink, az erős politikai stabil kapcsolatok, a kölcsönös tisztelet miatt, és azt látjuk, hogy ennek az egész új eurázsiai korszaknak Magyarország és ezáltal az egész közép-európai térség egy nagyon-nagyon fontos állomása és nyertese lehet hosszú távon. A méretünk, amely mérsékelt itt más európai országokhoz képest, nem mindhez képest persze, az nem zavarja a keleti gondolkodókat? Ha megnézzük azt, hogy közép-európa mérete, tehát a Baltikumtól az Adriáig, az pont, hogy ugyanakkor a távolság, mintha a Peking, Shanghai, Shenzhen vonaláig mennek, de nekik nagyon fontosak a pont szerepek. Tehát ugye Magyarország területe és lakosság száma nagyjából egy kínai nagyvárosnak, Chengdu, Chongqing nagyváros méretének felel meg, de nagyon fontos nekik az az állam, az a geopolitikai vagy geostratégiai elhelyezkedésünk, az a fordítókorunk, az a kapupont, amin be tudnak lépni. Nekik innentől kezdve ugye pontból pontba jön akár a kereskedelem, tehát az áruk is, onnan mennek tovább, felértékelődött a helyeknek a szerepe, felértékelődött az országoknak a szerepe, nem összefüggő vezetben is gondolkodnak, ugyanúgy fontos, ahogy mondjuk korábban a 16+1-es együttműködés volt, akár Kínával a Sejemút kapcsán, de nagyon-nagyon fontos a pontoknak a kiemelt szerepe. Olyan térkép van, amely megmutatja, hogy egy adott terület lakossága milyen rendszerben kíván élni? Nyugati rendszerben, eurázsiai együttműködési rendszerben.
Tehát, hogy mit érez a bőrén komfortosnak? Hát erre egyelőre még nincsenek térképek, tehát ugye a világunk az mozgásban van és változó félben van, tehát ugye azt látjuk ebben az egész geopolitikai világrendben is, hogy változás van. Amit látok egyébként, és visszacsatolva a fenntarthatóságra, tehát ugye a Covid az felerősítette a korábbi megatrendeket, és új trendeket hozott létre, a biztonságnak a kérdését. Például az otthon és a munkahely funkciónak a kérdését. Új technológiai kihívásokat hozott. A platformok szerepétől sok-sok más technológiai kihívást. Tehát nagyon fontos egyrészt az országnak az adott biztonságának a szerepe, hogy jól érezzék magukat, hogy meglegyen az a jövőkép, meglegyen az a vízió, meglegyen az az identitás, hogy mi büszkén ehhez az ország, hogy büszkén vagyunk magyarok. És egyébként a könyvemben írom is a végén, hogy a magyar gondolkodásmód mennyire fontos, mennyire sokat jelent, és erre nekünk büszkéknek kell lenni. És onnantól kezdve, ugye azt látjuk Nyugat-Európában is, ezek az egész társadalmi kifordulás, ami van, ez nem egy egészséges, nem egy természetes dolog. Tehát a világ a fenntarthatóság miatt egyrészt visszanyúl a természethez, visszanyúl az ősi mintához, azokat átalakítja, áttransformálja, és abból születik az új. Tehát erre a legjobb példa a Dél-Korea esete. Tehát Dél-Korea, amely 1953-ban a háború után a világ 10 legszegényebb országa között volt, Kongói Demokratikus Köztársaság, Csád, közép-afrikai országok tekintetében, 50 évvel később a világ 10. legdinamikusabb, legversenyképesebb államává vált. És a korai sikernek természetesen több pontja van. Az egyik az, hogy a korai identitás, amely megjelent a kultúrában, a zenében, a divatban, a K-popban, tehát a filmekben lehetett sorolni, visszanyúltak a gyökereikhez, rávették arra, és hasonló egyébként a magyar értékrend is, család és munka központú, a tudásra fókuszál teljesen. Egy koreai diák, egy gyerek, amikor megszületik, a szülei egyből a legtöbb pénzt az ő oktatásukra investálják. És ne azért, hogy egyetemre menjen, zárójeles megjegyzés, a koreai 20 éves diákok a világ legmagasabb felsőoktatásban résztvevő diákjai között végeznek, hanem azért, hogy amikor elvégzik az egyetemet, tudják, hogy melyik céghez tudjanak dolgozni, menni, tehát egy tudatos tervezéssel, és a koreai technológia az azért annyira fejlett, ugyanis egyre közelebb kerültek a koreaiak a természethez, egyre a barbecue, amely egyébként egy koreai találmány, a glamping, amely egy koreai találmány. Tehát hétvégén mindenki kimegy Dél-Koreában és a természetben tölti az idejét. És a természettel való harmonikus együttélés miatt egyre jobban finomabb a technológiai érzékük, tehát egyre jobban vannak rákattanva ezekre az új technológiákra, és ezeket használják. Az ősit kapcsolják össze a legmodernebb dologgal, és ez adja meg számukra azt a dinamizmust, amelyet szerintem Korea legjobban jellemez. Visszatérve még egy kicsit a térképhez. Háború van a szomszédunkban, ami nyilvánvalóan átrajzolja a térképet, ahogy a csapatok mozognak, hol ezé a föld, hol meg azé a föld. Ez a világ rend befolyását is megváltoztatja, vagy majd meg kell várni a végét, hogy kié lesz a föld? Befolyásolja természetesen a világ rendet is. Tehát egyrészt sok-sok ország, tehát ha megnézzük mondjuk amerikai geopolitikai stratégiát, tehát ugye azt mondja, hogy egy keleten az Atlanti-óceán, nyugaton a Csendes-óceán található. Oroszország egyik legfontosabb pontja, hogy ki tudjon jutni a tengerekhez. Ugye északon az északi Jéges-tenger eddig járhatatlan volt, amikor elolvad, óriási geopolitikai potenciálja lesz ezáltal az országnak, egy kikötője van Vlagyivosztok, és marad nála a Fekete-tenger. Meghatározza a tenger, meghatározza a fekvés, meghatározza a gazdasági kereskedelmi kapcsolatok. Senki nem gondolta, akár mondjuk 3 évvel ezelőtt, hogy egy világjárvány teljesen leteríti a földet. Senki nem gondolta 1 évvel ezelőtt, hogy egy orosz-ukrán konfliktus, ami háborúvá tud kinőni magát, hogy ez egyszerűen elképzelhető még a 21. században. Az oktatás. Erre vannak-e olyan térképek, ami az oktatás minősége alapján határozza meg az adott térség fejlődését? Vagy elég azt mondani, hogy ahol a legjobb az oktatás, az fog a legjobban fejlődni? Összefügg, nagyon szorosan összefügg a kettő. Ha megnézzük például a világ 100 legjobb egyetemének az elhelyezkedését, akkor azt látjuk, és különösen mondjuk térbe. Nagyon fontos, hogy nem csak egy adott pillanatban
készítjük a térképet, hanem megnézzük ennek a dinamikus változását. Például ebben a könyvben én készítettem két térképet, az egyik 2005 és 2010 között. Néztem meg azokat az egyetemi kapcsolatokat, különböző publikációk, egyetemi együttműködések, professzorok, kutatók együttműködése, hogyan alakul ma, milyen ma a világ oktatási térképe, és azt láttuk, hogy elsősorban teljesen angolszász világ egyébként, az Amerikai Egyesült Államok és Nyugat-Európai Egyetemei vettek részt, és egy nagyon picit Japán, amely ugye nem halványan, hanem erősen jelent meg a térképen. Ha ugyanezt a világ térképet megnézzük 10 évvel később, akkor azt látjuk, hogy az indiai egyetemek, a kínai egyetemek, a dél-kelet-ázsiai egyetemek, az Egyesült Arab Emírségeknek az egyetemi rohamosan fejlődnek, növekednek, és az egyik legjobb egyetem között vannak. A természetesen emögött ott van az a modell, hogy mondjuk egy Singapore National University of Singapore, vagy egy Nanyang Egyetem, az egyik, ugye mondjuk a világ 12., a Nanyang mondjuk a 13. helyen van ázsiai viszonylatban, mondjuk az első 5 között szerepelnek, a világ legjobb oktatóit hozzák el. Tehát azok az országok, amelyek területileg kicsik, tudásban szeretnék naggyá válni, ezért mindent megtesznek azért, hogy a legjobb oktatókat, kutatókat hozzák el, fúzionálják, és ezt a tudást hozzák. Hát ugyanez jellemző az Egyesült Arab Emírségre. Természetesen vannak állami egyetemei, de a legtöbb, a Sorbonne-tól kezdve a világ legjobb, az MIT, a legjobb egyetemek létesítenek Dubajban központot azért, hogy ott tudjanak oktatni, de ugyanez vonatkozik akár a kínai egyetemekre is. De ebben a mezőnyben, ebben a bajnokságban a Neumann János Egyetem, az mivel fut ki a pályára? Hát méretben, ellátottságban, erőforrásban aligha hasonlítható ezekhez a komplex egyetemekhez. Nagyon köszönöm a kérdést, nagyon érdekes. Mi pont ebben a kísérletben vagyunk, és pont Dél-Kelet-Ázsiára fókuszálva azt látjuk, hogy egy kecskeméti Neumann János Egyetem, amit ha Európából nézünk, akkor van sok-sok ilyen, tehát nem érdekes méretben, hatékonyságban, bármiben. A kelet számára viszont nagyon-nagyon izgalmasak vagyunk, aminek természetesen több oka van. Az egyik Neumann János neve. Neumann János mindenhol ismerik, Japántól, Szingapúron, Dél-Koreán keresztül, Kínán, tehát bárkivel találkozunk vagy beszélünk, mindenki ismeri. És nálunk a Neumann János Egyetemen pont a világ 20. század legokosabb embere, tehát rendkívül büszkék vagyunk Neumann János nevére, egyébként pont ebben az évben ünnepli a 120. éves évfordulóját, és egy indiai fizikus Anino Bhattacharya írt egy könyvet Neumann János életéről, amely végre megjelent magyarul. Rendkívül büszkék vagyunk, hogy ezt a magyar könyvet a szerző meghívásával, a kiadó gondozásával együtt a Neumann János Egyetemen mutathattuk be, és amikor megkérdezték a szerzőt, hogy mi a különbség Einstein és Neumann között, azt mondta, hogy Neumann sokkal okosabb volt, mint Einstein. De amíg Einstein egy dologra fókuszált, és mindenki ezt ugye a relativitás elméletét ismeri, Neumann számos izgalmas dolog tett, és a kutató, az író Anino Bhattacharya azt látta a tudományos felfedezései során, hogy bármerre indult el, mindenhol Neumann nevébe akadt. A számítógép, a mesterséges időjárás, a Neumann szondák, ugye az önreprodukáló szondák, a közgazdaságban az egyensúly elmélet és a játék elmélet, a fúziós energiák. És például mi 2023-ban ebben a Neumann év keretében meghirdettünk egy programévet, amely arról szól, hogy mivel foglalkozna ma a Neumann élne. Tehát nem csak Neumannról akarunk emlékezni és az ő munkásságáról, hanem bevonva a diákokat azt megnézni, hogy mik azok a tématerületek, fenntartható járművek, játékelmélettől kezdve a kvantumszámítógép elterjedése. És azért mesélem most csak ezt a történeteket rá, kanyarintva a válaszra, a kérdésre, mert azt látjuk, hogy van egy Magyarországon egy kicsi egyetem, amely rendelkezik vízióval, rendelkezik stratégiával, rendelkezik olyan kitörési pontokkal, amely izgalmas lehet ebben az új világrendben, akár Ázsia legjobb egyetemeivel együttműködni, akkor van rá fogadókészség. Csak két példát hagy meséljek el ezzel kapcsolatban. Az egyik tavaly júniusban nálunk járt egy Egyesült Arab Emírségekből egy delegáció, Sharjah, amely ugye Abu Dhabi, Dubaj után a harmadik emírség, ugye, hogyha nyugatról indulunk kelet felé, és ez a Sharjahi emírség, amely legközelebb fekszik egyébként a Dubai nemzetközi repülőtérhez, és a Sharjahi delegáció, amikor meglátogatta a Neumann János Egyetemet, sok-sok más egyetem látogatása mellett, akkor mondta,
mondta, hogy nagyon szuper, köszönjük szépen, hogy elmondtuk a prezentációt, jövőképet, merre megy az Neumann Egyetem, de mutassuk meg a konkrét fejlesztésen, miben hiszünk, milyen termékeink vannak. És akkor ott voltak, ez egy vagy hétvégi nap volt, most nem emlékszem, hogy szombat vagy vasárnap, ott voltak a diákjaink, akik megmutatták azt a napelemes autót, amely 100%-os napelemmel működik, tehát egy liter benzint 1500 kilométer tud megtenni, mert csak napelemet használ. Ott volt például a szupermotor, most készül egy hidrogénes autó, és nagyon érdekes volt, hogy a Sárcsai Emirnek az unokaöccse, aki a delegáció vezetője volt, és ő volt az, aki a nemzetközi kapcsolatokért fele, nem kérdezett, hanem mondta, hogy ő Németországban nőtt föl, az autója mányái, belenyúlt, megtalálta a csavart, egyből amit keresett. És azt mondta, hogy annyira lenyűgözte, amit látott, hogy ők nagyon szívesen beinvestálnak közösen a Neumann János Egyetemmel ezen a napelemes autóval. Ennek a folyományaként mi szeptemberben aláírtunk egy együttműködési megállapodást, januárban kiküldtük az autót, tengeren, tehát tengeri közlekedéssel, megérkezett a Sharjahi Technológiai Parkban. Én pont kint voltam, és véletlenül a kezembe akadt a Gulf Times, tehát az egyik legnagyobb regionális lap, és az első oldalán ott volt a Sharjahi Technológiai Park, a Neumann János Egyetem napelemes autója, hogy megérkezett, és mondták, hogy annyira szenzáció. Elkezdünk közösen dolgozni, hogyan tudják ők hasznosítani, és azt javasolták nekünk, és ez lesz a következő programunk, hogy Abu Dhabiban, novemberben megrendezésre kerülő globális klímacsúcson, ez az autó Sharjahtól Abu Dhabig, mintegy 200 kilométeren keresztül fusson be, hogy mutassuk meg, hogy milyen fejlesztések vannak. De mesélhetném például mondjuk a dél-koreai Ulsan Egyetemet, amely a kicsi technológiai egyetemek között a világ harmadik legjobb egyeteme. Az Ulsani Egyetem, amely hidrogénre, technológiára, megújuló járműgyártásra épített, azt mondta, hogy 30 éven belül a világ 10 legjobb egyetemek között szeretnének lenni. 10 év alatt a legjobb 8, ma a legjobb harmadik helyen vannak. Amikor felvettük a kapcsolatot velük, azonnal nyitottak voltak. Tehát én azt gondolom, hogy egy kicsi technológiai fúziós egyetemnek van helye a világban. Meg kell találni azokat a partnereket, akikkel együtt tud működni, a világ legjobbjaival. És ami igazol bennünket, azok például a jelentkezési számok. Rendkívül büszkék voltunk arra, hogy a tavalyi évhez képest a magyar egyetemek közül a Neumann János Egyetem jelentkezési arányszáma volt a legmagasabb, 64%. Tehát amíg tavaly 18%-kal többen jelentkeztek, mint előző évvel, most kiugró 64% volt. De arra például látnak esélyt, hogy a termékek is olyan sűrűséggel jöjjenek elő egy egyetemről, mint mondjuk Izraelben, ahol a startupok, az ember megy minden másik utcába, belebotlik egybe? Szintén, hogy meséljek egy személyes példát, mondjuk Izrael kapcsolatban. Februárban voltunk kint, ahol a Tel Aviv Axis nevű innovációs konferenciát szervezték. Az azért nagyon jelentős, mert a 300 befektetőt hívnak meg, Izrael 300 legnagyobb befektetőjét, ennek a 80%-a, amikor a Nasdaqon szerepel. Tehát nagyon-nagyon komoly résztvevők vannak. Három egyetemet hívtak meg, a Tel Aviv University-t, a Spanyolország legnagyobb magánegyetemét és a Neumann János Egyetemet, hogy az egyetem, a technológiai startupok, az ökoszisztéma hogyan kapcsolódik, erről, ezekről a történetekről beszélünk. Rendkívül meg fantasztikus érzés volt, és megtisztelő volt ezen a Tel Aviv Axis konferencián részt venni. Utána ráadásul tartottam egy külön keynote előadást, tehát egy előadást, hogy a világ térszerkezete mennyire érdekes egyébként, ugye Izrael, Dubaj, Szingapúr egyetlen egy tengelyen fekszik, és aztán a másik, a tengely másik része, ugye Szingapúrtól három kínai város, Chengdu, Shenzhen és Shanghai, tovább pedig Szöul, amely szintén kirajzol egy egységes. Én ezt látom egyébként az új Eurázsia innovatív technológiai zónájára, ide érdemes egyébként technológiai együttműködéseket keresni, és Izrael példájára ugye visszatérve, az egyik diákunk, aki kint volt, hidrogénfejlesztéssel foglalkozunk, hidrogéntárolással, hidrogénpalack készítéssel foglalkozunk, és volt egy találkozója a Tel Aviv Egyetemen, ugye innovációban elképesztő fejlett Izrael. És azt láttuk, hogy az a professzor, aki 15-20 éve már ezzel foglalkozik, nagyon-nagyon komolyan vette ezt a fiatal PhD hallgatónkat, és ahogy beszélgettek vele, milyen együttműködési lehetőségek van, felcsillant a szeme, és valóban ezt látjuk, és számunkra ezért nagyon-nagyon fontos ez a modellváltás, mert nagyon-nagyon sok ajtót nyit ki.
Köszönöm szépen a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Csizmadia Norbert geográfus, a Neumann János Egyetemért Alapítvány kuratóriumi elnöke volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést az Inforádióban most felvételről hallották, és az infostart.hu oldalon is figyelemmel kíséretik. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.